Barátsággal és méhész üdvözlettel köszöntök mindenkit. Üdvözlöm körünkben Bakos Fanni első udvarhölgyet, akit Jászberényben néhány héttel ezelőtt választottak meg. Külön örömünkre szolgál, hogy ő Nógrád megyei és méhész családból nevezett be, és egyesületünk tagja. Idén is Burjaspusztán tartotta meg hagyományos méhész családi napját a Palocktáj Méhész és Környezetvédő Egyesület. A Nógrád vármegyei esemény mára nem csak közösségi találkozó, hanem szakmai fórummá is kinőtte magát, ahol az ágazat jövőjéről, innovációkról és a mézfogyasztás népszerűsítéséről is szó esik. A 22-es főút mentén található gazdaság évről évre a méhészek egyik legfontosabb találkozó helyévé válik a nyár végén. A szervezet ma már több száz tagot számlál, ezzel Nógrád vármegye Komárom-Esztergom után az ország második legkisebb területi egységeként is az egyik legerősebb méhész közösséggel büszkélkedhet. A programot Diósi László, az egyesület elnöke nyitotta meg. A köszöntőjét követően különleges vendég is bemutatkozott, a mézkirálynő udvarhölgye osztotta meg feladatait és küldetését a közönséggel. Édesapám immáron 30 éve méhészkedik. Mindig is sokat segítettem, mind a méhészkedésnél, mind a pergetésnél. Nagyon sokat segítkeztem, így nagyon közel áll hozzám ez az egész világ, és az egész természet iránti szeretet. Udvarhölgyként eseményeken veszek részt, ahol a magyar méz értékeit képviselem, minden mellett szeretnék a közösségi médiában is videókat gyártani, ahol hirdethetem, és jobban el tudom érni az embereket, hogy még több mézet fogyasszanak, és megismerjék ezt a világot. Így készíti a ködöt, ő folyamatosan készíti. A ködöt azt tudni kell, hogy amikor megtelik az alsó kamra, megfelelően köddel, onnantól kezdve nincs több, akkor felesleges visszahullik ugyanúgy folyadék. És akkor a méhész meg úgy dönt, hogy ez kell a méhecskéknek, és ő elindul, beviszi a gyógyszert a vízköddel, a párával, és utána lát, és elvégezte a dolgát. A szakmai bemutatók során az ország több pontjáról érkező méhészek mutatták be saját innovációikat. Az egyikük egy kaptárban használható hidegködképző eszközt hozott magával, amely új lehetőségeket kínál az atka elleni védekezésben. Az ismert víruskutató Rusfai Miklós, aki egyben a Palocktáj mézlovagrend tagja is, a mézfogyasztás egészségmegőrző hatásaira hívta fel a figyelmet. Kiemelte, a méz nem csak finom, hanem természetes gyógyszer is. Egyre kell készülnünk, ugyanúgy, mint minden évben, az idén is, az iskola kezdés után kezdődik majd egy légzőszervi járvány az iskolákban, az óvodákban, ahol az újra összeverődő gyerekek mind hozzák a saját vírusaikat, és újra együtt nem csak a gyerekek fognak örülni egymásnak, hanem a vírusok is a lehetőségnek, hogy fertőzéseket okoznak. Ennek az egyik legjobb gyógyszere a torokfájásnak, a köhögésnek, tüsszögésnek, orrfolyásnak, természetes gyógyszere a méz, ezt minden nagymama tudja, és ráadásul ez egy olyan gyógyszer, amit a gyerekek is szívesen fogyasztanak, tehát arra gondoljunk, amikor esetleg egy mézes teát, vagy egy mézes kenyeret adunk a gyereknek, hogy egyben gyógykezeljük is, és nem csak finom ételt adunk neki. A határon túlról is érkeztek vendégek, a szlovákiai Beszterce megyei régió képviseletében Dušan Holik jött el, aki hosszú távú szakmai kapcsolat kiépítésében bízik. Ma egy éve felvettük a szakmai és az együttműködési kapcsolatot Fekete József és Diósi László úrral, hogy a határon átnyúló együttműködéssel tudjuk segíteni a határ melletti méhészeket, mivel nincsen nyelvi akadály, így együtt tudunk dolgozni, ugyanúgy perspektív tanulmányokkal, és új dolgokat tudunk egymásnak átadni.
Miközben a szakemberek előadásokat hallgattak és tapasztalatokat osztottak meg, a családtagokat is színes programok várták, lovaskocsikázás, kézműves foglalkozások és gyermekjátékok tették teljessé a napot. A nap egyik szimbolikus pillanata a palócok méze összeöntése volt. Ez a kampány tavaly indult útjára azzal a céllal, hogy népszerűsítse a mézfogyasztást Nógrád vármegyében, különösen a fiatalabb korosztály körében. Ennek a palócok méze meghirdetésnek pedig az az alapja, hogy minden méhész ajánljon fel legalább 1 kiló mézet egy omme díszüvegben, ahol ott van az ő elérhetősége, címe, és meghirdetjük minden óvoda, iskola részére, de nem azt, hogy mennyi mézet igényel, hanem hogy mit tud hozzátenni. Mit kezd azzal a mézzel, amit ő szeretne megkapni. Egy kis mini projektet kell nekik ehhez kidolgozni. A Palóctáj Méhész és Környezetvédő Egyesület emellett további jótékonysági akciókat tervez év végéig.